nem mondtam ilyet. Én azt mondtam, hogy a haveri társaságommal fogok menni, csak ez nem jött össze. Ja. Nem jött össze. Megnézem én az előről, hogy mit fütyülgettek. Most azért is megnézem. Tudod, itt mennek fütyülgetni. Azt mondja, hogy megyek, még majd kijövök ki. De jó, hogy már le van húzva itt a lehető, meg minden, várjatok egy picit. Gyerekek. De bassza ezzel valamit, mert leér. Igen, mehet. Milyen jó a sötétbe a koronám, nem látjátok? Hát király a csibe. Fúj a szél. Kicsoda? Anitát várod? Te ezt nekem mondod? Én nem Anita vagyok. Milyen képemet lájkoltál te? És milyen ismerősöm vagy te nekem a Facebookon, bocs? Hát én nem ismerek ilyet. Az Anita tudja. Miért? Anita kínálgat engem itten, vagy mi? Akkor? Szia! Szevasz, Feri! Csá! Mi a helyzet? Csak semmi. Állítalak, de nem vetted fel, drága. És most kit vársz itt? Nekem más máltában. Jaj! Őrült kurva anyád! Sörözök csak. Ja, itt sörözöl? Ja. Menjek el a várhoz. Hova? Hogy? Semmi. Ja. Mert azt mondtad elébb Anitának, hogy jöjjön le, nem? Persze. Mert te együtt vagy most Anitával? Hát, is. Is. Ja. Most jöttem Zalaegerszegre. Igen. Hát írtad, hogy ott vagy. Na, hát nem hazudok. Én ott lakok, Zalaegerszeg. Jó, hát én ezt nem tudom. Pedig fönn vagyok a Facebookon. Hát, hogy te hogy vagy fent a Facebookon, azt se tudom. Ferenchegen. Jó. Nézd meg. De minek nézelek meg, hát itt vagy. Hát az a más. Élőben. Én igen, live-ozok, drága. Nem csak az Anitával szerettem volna egy 10 percet beszélni. De remél rá ne alsz. Gondolom, akkor minek vetted fel a telefont? Alszom. Amúgy jól vagy, drága. Én? A Ági? Azért? Köszönöm, meg vagyok, Ferikém. És te? Hát látod. Élek és viró. Csak egy kicsit elment a hangom, mert megfász. Biztos sokat daloltál. Persze. Itt az úriember, nézzétek. Jó. De jó fölnézni rátok. Ugye? Ha ti meg lenéztek engem. Hát, néha köpködni is szoktam. Há, engem? Hát bárkit, aki itt van. Feri, azt Tudom. azért nem mondhatod, hogy én lenézlek, mert én soha nem néztelek le, tudod? Nem úgy értem, most lenézem.
Akkor énekeld el, hogy nézz le rám, ó Istenem. Rából csinálod? Persze. Inkább nem. Mert mély a hangod. Igen? Persze. Balra hangot, bar ne hallanom. Igen, tudjuk, Ritám. Rómeó az erkély alatt. Na látod, azt mondják, hogy Rómeó az erkély alatt. Na, itt vagyok. Na. Nem akarunk egyet táncolni? Hát, ha lejössz, Ha lemegyek? Jaj, hát nincs Megyek be. kedvem. Nincs Hideg van. kedvem. Olyan hideg van, fúj a szél, tudod? menjek be. Nem kell feljönni. Fölmászok. Azt tudjuk, hogy fölmásznál. Mondjuk ez túl magas lenne neked. Na, Feri fölmászik. Feri fölmászik. Feri, ő a pókember, vagy mi? Nem, ő fölmászik. Még az kell. Bárhol. Anitát nehogy már lecserélt. Kicsoda. Te. Én? Hát, Mm. nem sakaró. Na, Na. Én He. szeretem az Anitát. szereted? Persze. Akkor Azért miért jöttem le nem Zoltán. viszed magadhoz? Tessék, Akkor miért nem viszed magadhoz? arról beszéltünk már. És? Csak meglepetés volt, hogy legyövök hozzá az Alegerhez. Ja. Ja, csak nem képes kijönni. Ledobjam neked? Légy szíves. Megnézzük, hogy föntenek. Szerintem nem menj be, mert az öreg már alszik. Ő most az öreggel alszik, drága. Igen. Igen. Jó. Azt mondtam, hogy ma reggel beszél. De hát én már reggel nem érek rá. Ja. Nem kell vissza az Alegerszegre. Igen. Persze, azért mondom, hogy 10 percet jöjjön ki az erkélyre. Hát ha nem akar kijönni, akkor Vonat- hívja. Telefonon beszéltek, telefonon aztán kész. Vonattal jöttél, Feri? Busz, Busszal? buszra. Jó. Ott álltam le fél óra. Én csak egyet kérek, hogy ne ordibáljál itt, mert az fog szólni a házmester, oké? Nem fogok. De akkor légy szíves, hogy az Anitát. Én nem szólok neki ilyen, mert már én most ilyenkor Na, nem de megyek nehogy be. nem tudunk bemenni Az az öreg öreg már szobájába. becsukta az ajtót, ilyenkor én már nem megyek, az öreg ordítani fog. Nem úgy direkt az Anita véget juttam rá. Hát jó, hogy direkt Anita véget, azt mondta, hogy le fog jönni, akkor miért nem jön le? Én nem megyek le Anita helyett. Bocs. Tudod, Feri, hogy én sem, mert hideg van. Na, Jó van. Feri, nem tudsz valamit a Zsoltiról? Sem. ez tényleg hideg van. Szima van, gyerekek. Na, ezt mondtam nektek. Minden este az van. Minden éjjel ez van. Igen. 130 ember keresi a kurvát az éjszaka. Igen. Tehát ez van. A Rómeó az erkély alatt. Ez jó volt. Nem tudom, melyiken írtátok be, de az jó volt. Szia, Zsóka, Juhász, Zsóka, szia. Feri. Köszönje meg